Ja, Robert, szeretettel üdvözöllek. Nagyon szépen köszönöm, hogy újfent meghívtál egy ilyen online beszélgetésre. Van néhány kérdésem, de egyébként a legaktuálisabbak, és szerintem nem csak az én életemben, hanem most eléggé sok ember életébe, hogy ugye említetted ezt korábban, hogy van az ember birtokában információ, és hogyha azt elkezdi tudni használni, az lesz a transformáció. És ez egy nagyon fontos folyamat, amiben most belekóstoltam, és hát game changer. Tehát teljesen megváltoztatja a hétköznapi valóságot és a saját működésünket. Nyilván okokozat, mindennek a függvénye, tehát ahogy érzem magam, úgy teremtek erre, most már rájöttem én is, és tapasztalom. De arra kérlek, hogy ezt te mondd el, hogy tudnál-e erről több információt adni még számomra, és tudnánk egy kicsit erről beszélgetni, hogy mit jelent ez a gyakorlatban, mert amit én megtapasztaltam, azt én nagyon szívesen kívánnám másoknak is, hogy legyenek önmaguk, legyenek önszeretetbe, ne túlagyalják a dolgokat, hanem igazából egy tiszta tudattal tudjanak működni, és ezáltal hát egy csettintésre teremteni, de talán a te szavaiddal ebbe könnyebben betekintést tudunk nyerni. Oké, okay. Szia! Köszönöm én is, hogy itt vagy, és kezdem azzal, hogy ugye az információ az egy nagyon fontos kezdeti lépés az önmunkában, és két probléma az információval, hogy sok információ nem helyes, ez már egy nagy probléma. A másik meg az, hogy minél több információnk van, az a jelenre hat. És az történik, hogy egyre-egyre okosodunk, viszont ettől még a múltbeli traumáink nincsenek megoldva. És gyűlik-gyűlik az információ, és itt nekünk több tízezer helyen ott van az elakadt gyermek, az elhagyott gyermek, a bántások, a traumák, és akkor alatta vannak olyan rétegek, ugye, amiről sokat beszélek, de ami láthatatlan az ember számára. És az történik, hogy minél több információ van, és az a lényeg, hogy csak információ, transformáció nélkül, annál távolabb kerülünk a megoldástól. És ez a távol kerülés, ezt tudják, hogy szeparáció. És a szeparáció miatt fáj a test, fáj a szív, szeparáció miatt vagyunk betegek, ezért vagyunk mérgesek, dühösek. Tehát igazándiból, ha csak információt gyűjtünk, az egy elég komoly méreg, vagy egy mérges világhoz vezet. És nincs benne transformáció, tehát nem gyógyul meg se a traumánk, se a test, se semmi. Ezért nagyon kell vigyázni egy, hogy kire hallgatunk és mire hallgatunk, és utána specifikus technikákkal ezt az információt vissza kell vinni a múltba, és be kell integrálni. Abból van a transformáció. Értem. Aha. Tehát ez azt jelenti, ha jól értem, hogy van egy énünk, ami megragadt egy bizonyos szinten, egy bizonyos idővonalon vagy időpontba, és azt ott hagytuk, és onnan kifejlődött egy másik fajta én, ami nyilván már egy következmény, és nem biztos, hogy úgymond úgy működik, ami önmagunk, hanem ez egy módosult énünk, ha jól értem. És akkor magyarul ezekkel az információkkal, hogyha a helyén van kezelve és jól van használva, akkor vissza tudjuk vinni, úgymond önmagunkat abba a régi pontba, ha jól értem. Így van. Ha elképzelsz egy idővonalat, ez mondjuk most legyen a te múltad, benne van gyerekkor, tínécskor, fiatal felnőttkor és a felnőttkor, mindenkinek van olyasmi konfliktus, ami megoldatlanul marad, sőt, rengeteg ilyen van, több tízezer van. És az történik, hogy biztos, hogy te is már gondoltad ezt, meg én se tudtam, hogy ennyire mély ez az egész, hogy ezekben a kis, meg nem oldott történetünkben ott marad egy énünk, ami nagyon szomorú és nagyon dühös. Ugyan a kettő az mindig a szomorúság, a harag mindig együtt jár, és akkor a dű és a bánat is együtt jár. És ezekben a több ezer, meg tízezer helyeken van ez az elhagyatott részünk, és ez segítséget kér, ez segítségre vár, ez mérges a világra, mérges ránk, mert mi hagytuk el őt, most ha csak úgy vizuálisan is próbáltam, mi itt vagyunk a jelenbe, és a múltban van egy csomó gyógyulatlan énünk, és azt történik, hogy sok kicsi sokra megy alapon, mivel nem transformáltuk át a múltunkat és a traumákat, ezek olyan súllyal kezdenek bírni, amiket lehúznak. És ez a lehúzás, ez a fizikai síkon úgy jelenik meg, hogy nem vagyunk jól, dühösek vagyunk, nem jön a pénz, kapcsolatbeli problémák. És azért mondtam mindig, hogy
hogy a legelső lépés, amit én elvárok majd a diákjaimtól, meg mutatok a klienseimnek, hogy kezdjük el feloldani a jelentős érzelmi eseményeket, azaz a konfliktusos régi szitukat. Azokban és azok alatt vannak a traumák, de azokra nem fogunk rálátni, meg nem látjuk a logikáját, amíg ezeket a konfliktusos helyzeteket el nem kezdjük oldani. Nem fogsz mindent tudni feloldani. Ez olyan, mintha képzeld, hogy ez az út, mondjuk ez az életutad, igen. És tele van gödörrel, kátyúval, kővel, és tényleg egy ilyen elég ütős az út, és azt csinálják, hogy ezt az információt, ami helyes, tehát nem fölösleges, meg hablagy, szépen visszavisszük a múltba, és betömjük ezeket a kátyukat. Mert az élet nem csak úgy működik, hogy itt vagyunk, hanem nagyon sok dimenzióban vagyunk együtt, és minél simábban múltunk, annál inkább eljut az információ hozzánk. És csak úgy lehetünk gyógyultak, hogy ez a csomó más régi aspektusunk transformált. Jaj, de jó, hogy ezt mondod, és egyébként a kátyús szimbólum, vagy példa, az pontosan jól szimbolizálja, mert a kátyú ugye mélyebben van, mint az út. Igen. Tehát ez azt jelenti, hogy maga ez a trauma is mélyebben van, mint az általános gondolataink. Tehát nem látunk rá, a kátyúba se látunk bele, sőt sokszor nem is látjuk, hogy ott kátyú lesz, csak döccen a kocsi, vagy éppen valami sérülést okoz a kocsin. Pontosan. Jó. Képzeld, hogyha még esik is, abszolút nem látod, viszont lehet, hogy kitörik a tengely. Előbb-utóbb olyan mély már a kátyú, hogy ott ragadunk, és ez történik az életben is. Értem. És itt kiragadtam egy fontos pontot. Ha jól értem, akkor a legelső pont a szembenézés, magyarul, ha van egy ilyen érzés meg aspektus, egy régebbi aspektus, ami így feljön, vagy mi hozzuk föl, akkor azzal merni kell szembenézni. És nem pedig az, és én magamon vettem észre, hogy valahol mindig belül küzdök, hogy ne érezzem ezt. És lehet, hogy pont ez a probléma, vagy úgymond nem probléma, pont ez a rossz módszer, mert így nem fogom feloldani, tehát kell a bátorság, hogy szembenézzünk, és megéljük azt a fájdalmat, hogyha jön. Igen, tudod, ehhez kellenek a technikák. Tehát valamit megtapasztalni, megélni, az az első lépés. A felismerés meg utána jön, és tudod, hogy ez ennek és ennek a jele. És azért mondtam nagyon sokszor, hogy a legfontosabb dolog az új embernek, az új földön, az új emberiségnek, hogy megtanulni nagyon profi detektíveknek lenni. Detektívé válni. És ez azt jelenti, hogy mi a logikája ennek a valaminek, mint úgy hívjuk, hogy élet. És ez az életkörülmény milyen logika szerint alakult ki? Hogyan tudom lebontani, hogyan tudom átrendezni, hogy másképp vagy jobban működjön? És akkor ebben van olyan, amit a lélekszerződésbe tettünk be magunknak, van ebben olyan, ami karma, van ebben olyan, ami azért jön, mert figyelmetlenek vagyunk, és minél jobban már bevállaltuk ezt a detektív szerepet, és minél több, hogy mondjam, jó kedvel, meg én jó attitúddal csináljuk, annál jobb lesz az élet. Értem. Tehát akkor lehet, hogy egy kicsit a rálátásunkat kellene megváltoztatnunk, hogy ezekre a traumákra. Tehát nem is biztos, hogy... Tehát lehet, hogyha máskor nézünk rá, nem is biztos, hogy annyira fájdalmas ez, hanem valójában csak egy szimpla tapasztalás, igen, amit jól kell tudni kezelni. Igen, képzeld el, hogy mondjuk mész, és megbicsaklik a lábad, és akkor utána mit csinál az ember? Megfogja a bokát, akkor elkezded egy kicsit sántítani, akkor véded. Ezeket hívom úgy, hogy kompenzáció. Ugyanezt történik a tudat alatt és az érzelmi síkon is. Valaki bánt minket, akkor egy kicsit leredukáljuk magunkat, de a leredukáltság alatt ott van egy hatalmas dű. Mind a kettő rezeg bennünk, néha kitör belőlünk a dű, de viszont redukált életet élünk. És azért nagyon fontos, ahogy a lábat, a kibicsaklott bokát meg kell gyógyítani, ápolni kell, el kell menni az orvoshoz, vagy a megfelelő szakértőhöz, ugyanúgy a mi érzelmi kibicsaklódásainkat is ugyanúgy át kell, a kompenzáció üzemmódjába ki kell venni, és visszatérni egy olyan üzemmódba, hogy az ne okozzon később problémát. Mert tudod, hogy például, mikor kibicsaklik a boka, akkor elkezdünk kompenzálni. Akkor előbb-utóbb már a csípő is fáj. Akkor utána tudod, már egy-két hétig csinálod, és már alig bírsz járni, akkor már a hátad fáj. És ez történik az érzelmi világunkkal is, hogy
Amikor nem vagyunk összhangban, mikor van valahol egy kis sérülés, az az egész mechanizmust úgy befolyásolja, hogy már a nagy, tehát a test nem működik. És az érzelmi szinten, az elmély szinten ez úgy történik, hogy az élet nem működik, azaz lelassul, vagy valami olyasmi, mintha bedobtunk volna egy fémszerszámot így a gépezetbe, a fogaskerekek közé, és úgy megy is, meg recseg is, de úgy előbb-utóbb megáll. Értem. És akkor ezek a tulajdonképpen technikák, azok abba fognak tudni segíteni, hogy jobban rálássunk első körbe a saját traumáinkra, második körbe pedig az, hogy jobb legyen a hozzáállásunk, ha már rálátunk. És ugye a harmadik lépés, gondolom, az maga a megoldás, amikor már, és ez lenne a transformáció ezek alapján? Igen. Nagyon jól mondtad. Több technika kategória van, most kettőt említek. Az egyik az a detektív technikák. Megtalálni az igazi okot. Ez a gyökér ok. Igen. És akkor ehhez kell profi tudás. A másik, meg a megoldó technikák, oldó technikák, ebből is van több száz, ehhez is kell profi tudás. Látod? Tehát minél jobb detektívek vagyunk, annál inkább azonosítani tudjuk a jelentését, a fontosságát, meg igazán a mechanikáját annak a problémának, és akkor van egy olyan szerszámkészletünk, amivel precízen fel tudjuk oldani. Most ezt te is tudod, mivel már csinálsz jó ideje önmunkát, meg együtt is dolgoztunk, hogy eszméletlen finom dolgokon múlnak hatalmas változások. Tehát igazán a nagy változásokat mindig attól várjuk, hogy tudod, valami bum, berúgjuk az ajtót, de nem. Egy szó, egy finom energia, egy kicsit egy gondolat, egy mintát megváltoztatsz, és érzed, hogy az életed, mint hogyha a repülő megindulna kifutópályán. Igen, abszolút, és ezt jó is, hogy mondod, hogy ez a finomsága a dolgoknak, hogy sosem a hangos gondolataim, amik annyira dominánsak, és annyira zengőek, és ellenállhatatlanak tényleg, magával sodornak sokszor, de nem ez a lényeg, hanem mindig az alatta lévő finomság, egy olyan réteg, hogy amit én teszek, az mi áll mögötte, valójában milyen állapot áll mögötte, milyen energia áll mögötte, mert például nagyon sokszor hiányból cselekedek én is, de én nem veszem észre, hogy nekem ott van valami hiány, csak akkor, ha már itt tudatosan nem figyelek a gondolataimra, tehát nem hallgatok az üvöltő gondolataimat, hanem csak így tudom, hogy a finomságát, hogy mi az, ami hiányzik itt vajon, és, uh-huh. és tényleg ott van mindig egy hiány, egy ilyen túlkompenzált működés mögött, mert ahogy te is mondod, amikor ilyen nagyon hangos, nagyon erős, akkor ott általában kompenzáció van. Így van. Ja, tudod, hogy a viszlátszorongás elő új életbe is átadom azt a nagy technikát, ami 7 darab, 7-es rész integrációból áll, tehát az a töredezett elmét gyógyítja, és egy elég ismeretlen tartományát az elmének, és az egyik, hogy te említetted, fő feladata ennek a technikának, hogy a megtört idősíkokat és az elakadt erőforrásokat visszapótolja és visszakapja. És mik ezek az erőforrások? Egy párat megemlítek mondjuk a 30-ból, ami mindenhol ott van, és ez teremti igazán azt az életet, amit mi látunk. A legnagyobb hiány ugye ez a fizikai biztonság hiány. Erről beszéltünk Szonyával, ez az első ősi sebünk. Mikor minket bántanak fizikailag, szexuálisan, vagy háború volt. Tudod, az igazság, hogy mi egy gyűjtőpontja vagyunk az ős történetünknek. Rajtunk most keresztül jön ki olyan dolog, hogy közünk nincs hozzá, mi úgy gondoljuk, viszont a mi feladatunk felismerni és megoldani. És akkor ez a fizikai biztonsághiány, ez mindig is ott volt egész életünkben. Ez manipulációs mintákhoz vezet, ez stresszhez vezet, ez agresszív viselkedés formákhoz vezet. Tehát bármikor valakit látsz, aki agresszív, manipulatív, meg stresszel, tudod, hogy megoldatlan traumája van, mert fizikai biztonsághiányba szenved. Okay? És ebben a nagy technikában ez nagyon fontos tudni, hogy bepótolod ezeket a úgynevezett jelentős érzelmi eseményeket, beteszed ezeket a gondolatokat, és automatikusan a technika úgy van, úgy terveztem meg itt 13 év után, hogy bepótolja, összeforrasztja az elakadt idősíkokat, és visszakapod azt az energiát, amit tudatosan szeretnél
de tudattalanul meg ellenállsz. Tehát Igen, igen. van egy, tudod, próbálod a hajót ilyen irányba, viszont az áram alul meg teljesen ellened visz, és Igen. nem úgy megy. És akkor ott van ugye a szeretethiány, erőhiány, az értékhiány, ott van akkor a bizalomhiány, meg az érzelmi biztonságunknak volt egy kompromisszuma. Ezt hívják ősbizalomnak. Mikor gyermekkorunkban magunk akartunk lenni, és valaki megszólt, valaki mondta, hogy mit csinálsz, fiam? Tudod, itt dolgozni kell, ebbe a házba keményen kell dolgozni, ne álmodozzál, fiam, mit képzelsz magad? És bum, ennyi elég ahhoz, hogy egy világ összeomoljon bennünk, és ez a gyermeki ártatlanság átmegy egy ilyen bizalmatlanságba, gyorsan fel akarunk nőni, viszont soha nem fogjuk magunkat bevállalni, és úgy fogjuk látni az ego szintjéről, így hogy nem tudunk megbízni a világban. De csak azért, mert mi elveszítettük a bizalmat abban a flowban, ahol voltunk. Igen, igen. És ez mennyi alkalommal tapasztalva a saját életemben, az is brutális, főleg, hogy így most már rá tudok nézni. Például sokszor járt ez a fejembe, hogy azért mondok nemet, mert hogyha én nemet mondok, akkor majd én majd szerzek valamilyen erőt, vagy tapasztalatot, vagy előnyt ezáltal, de hogy ez is mennyire átverős, mert valójában nekem hiányzik az az előny belőlem, vagy az az erő belőlem, és én ezért akarok nemet mondani. De manapság már rájöttem, hogy már csak azért mondok nemet, mert belülről jön, mert ott van az az erő, és már természetes, hogy nemet mondok egy olyan dologra, amivel nem tudok önazonos lenni. Hát miért is mondanék igen? Ugye? De hogy mennyi... Igen, az történik a valóságban, de ég és a föld a kettő között a különbség, belül. Ugye, hogy ahogyan megélem ezt az egészet. Elképesztő. Nagyon örülök, hogy mondtad ezt, mert mikor csináltam a Szonyával csináltam ezt a kapcsolatos videót, ugye a második fázis minden kapcsolatban az erőharcok. Igen. Na most az új ember, a gyógyult, integrált humán, mit tudom, 2.0-as vagy 2.9-es verzió, nem lesz erőharc, nem kell. Tehát, ahogy te is mondtad, hogy ahogy te azért mondtál nemet, mert akkor van egy kis, tudod, ez meg az, akkor egy kicsit kiélesedik a helyzet, akkor visszaszól, és akkor tudod, igazándiból eljutsz egy olyan végállomás, egy állomás, ahol te megkapod, amit akarsz. Most ez lehet, hogy tök jó, ezt hívták, úgy hívják, hogy nem tudom, mi ez a negotiation. Tehát, hogy tudod, ilyen üzleti tárgyalásokon, akkor az ember mondja, hogy 25, 45, 30, mert akkor tudod, ez is ilyen típusú erőharc, és akkor ahol most te vagy, amit mondtál, az fantasztikus, mert nem azért mondasz már nemet, meg bosszantani akarod, meg az erőpróba folyik, hanem azért, mert a te önbecsülésed, a te már úgymond a belső rezgésed olyan szinten van, hogy ez ebben az állapotban nem fér bele. Nem megegető, mert az értékrendeddel, ezzel az emelt, intelligens fény értékrendeddel ez már nem egyezik meg. Abszolút, így ahogy mondod, és talán még egy ennyit hozzáfűznék, hogy élem meg, hogy nem az ő személye van a válaszom mögött, hanem az én állapotom, az én világom van e mögött. Tehát nem az van, hogy én nekem meg kell mondanom neki, hanem ez vagyok én, parancsolj, és akkor így kitárom magam. És ugye ez egy őszinteség, és egy úgymond bizalom, mert megbízok a másikba, hiszen bevállalom, ezért bizalmasan elmondom, hogy nem. Tehát, hogy van még egy ilyen bújtatott pszichológia is, amit észrevettem magam, hogy valahol megbízok abba az emberbe, akinek nemet mondok, így ebből az állapotból, ebből az új állapotomból, ami valójában önmagam. Igen. Ez nagyon érdekes, mert mondasz, mert tudod, nagyon komplikált az ember. Tehát sokkal komplikáltabban működünk, mint hogy tudod, hisszük, és mikor abban a régebbi állapotban, ha nemet mondasz, akkor valamilyen szinten egy olyan reakciót is próbál az ember kiváltani, hogy mentsél meg, hogy te is mondjál, de mondjál igent, és akkor ez innen jönnek a traumák, a kifinomultság, például az elhagyatottsági trauma, aminek két ága van. Az egyik az, hogy nagyon-nagyon félünk attól, hogy elhagynak, és akkor inkább beadjuk a derekunkat, tudod, egy alacsonyabb ajánlatnak, vagy egy nem igazán százas ajánlatnak, és akkor ebből jönnek ezek a nemek, amit te is mondtad, de nem, hát akkor tudod,
És van a másik, amikor meg nagyon agresszívak vagyunk, akkor meg amire mondtam, hogy ide is jövök többet, becsapjuk az ajtót, alig várjuk, hogy eltépjünk onnan, és majd megmutatjuk mi másiknak, hogy mi vagyunk, tudod, az életünknek a nyergében. És ezért, amit mondtál, ez fantasztikus, mert ez az erőharc, ahogy te ezt feloldottad, meglátod, hogy igazán ez a traumának a rezgése volt, az elhagyatottsági traumának, ennek a két kompenzációs, meg, hogy mondjam, ilyen ék között, ahogy az ember próbál, tudod, értelmet találni az életben. Igen, igen. És nagyon durva, mert amikor így mondtam nemet, visszahallottam egy teljesen független embertől, hogy annyira jókat mondtak rólam, meg annyira megbízhatónak tűnök, és ugye korábban ezért nekem tennem kellett, amit én tudtam magamról, hogy ilyen vagyok, de például egy ügyfélnek mindig bizonyítanom kellett ezt. És mióta értem magamba, úgyhogy nemet mondtunk, és nem, tehát én mondtam nemet, de jó szívűen, és nem is dolgozunk együtt, de mégis jókat mond rólam, és tök ismeretlenül számomra ez megdöbbentő volt, hogy ennyire más, hogyha önmagad vagy, és valójában nagyon durván. Nagyon durván. Igen. Tud, vannak ezek a ismerős spirituális kifejezések, hogy vissza önmagunkhoz, meg találd meg az utat önmagadhoz, az egymillió lépés. De már te, hogy már megtettem itt, ami jó pár ezre, tízezret, már látod, hogy tényleg működik. Igen. És ezt mondtam, hogy az egymillióból tedd meg az első tízezret, és már fantasztikus más világba fogsz élni. Utána mindig lesznek finomságok, meg idomítani valók, de azáltal, hogy te az önszeretetet, az önerőt, a te férfiúi erődet meggyógyítod, a külvilág erre úgy fog reagálni, hogy erőd teljébe fog tisztelni. Minél nagyobb tiszteletlenségben van valakinek része, annál inkább az ő személyes ereje meg van sérülve. Á, ez fontos. És ezért tudod, gyorsan elmondom, mert tudod, nekem is megvan a magam humorérzékes, néha be tudok szólni, de tudod, narcisztikus férjem, a narcisztikus, de te vagy a narcisztikus, mert a narcisztikus szeretetre vágyik, erőre vágyik, felismerésre vágyik, figyelemre vágyik, és ugyanúgy bennünk is sebzett, az csak egy szimpla tükör. De most, hogy már látod, hogy már nem kell narcisztikusan viselkedni, mert már erő teljébe vagy. A világ idomul az új erő szintethez. Igen, abszolút. Oké, ez a lényeg, és azért mondom ennyire, tudom, nincs az embereknek olyan sok ideje, mint hiszik az emelkedés előtt, és nagyon fontos ezt az erőhiányt, ezt a szeretethiányt, ezt a biztonsághiányt tényleg bepótolni technikákkal, hogy tudjunk menni az új földre. Aha, világos. És ezek a technikák igazából csak magunkhoz vezetnek el, ha jól értem, tehát ez ugyanúgy bennünk volt születésünk óta, ez az erő, de valahol elveszítettük vele a kapcsolatot. Természetesen. De ez nem az éterből, vagy úgymond nem kívülről hozzuk be, inkább így mondom, mert oké, kapcsolatban vagyunk, de az univerzummal is, de nyilvánvalóan nem kívülről érkezik ez az erőforrás, mint ahogy eddig szedtük be, mert eddig is én is úgy éltem, hogy hát, hogyha rám bókolnak, vagy jót mondanak, akkor én jól érzem magam x napig, ameddig ez tart. Igen. Viszont itt ez a másabb, hogy itt már tényleg azt mondom, hogy konstans lehet ezt érezni, és azért nem mondom, nem tagadom, vissza-vissza kell menni, és igenis alázatosan újra-újra megcsinálni azt, hogy elkezdek befelé figyelni, mert az élet azért letésztett. Hiába van jó szinten az ember, azért mégis jönni fognak a szituációk, az, hogy ott maradjunk, ehhez dolgozni kell. Így van. Igen, és minél több mindent profi megoldottunk, annál inkább kapunk olyan feladatokat, hogy sokszor a fülünk ketté áll. Tehát mi is, mikor ide költöztünk Phoenixbe Ulival, hát ne tudd meg. Tehát ez az a típusú sztori, hogy ez a Szentes Róbert, tudod, éjfél után verzió, ez hihetetlen. És meg kiálltuk a próbát, és olyan szintű becsületkódexeket kellett átvállalnunk, és integrációs lépéseken átmenni, hogy ez aztán tényleg ninja képzés, de nagyon-nagyon szimpatikus, amiket mondasz, mert tudod, a nézőknek és a hallgatóknak ez nagyon fontos, hogy tudják, hogy mindig van megoldás, amit én többször mondtam, de a megoldás belülről jön, technikákkal lehet csak újra éleszteni. És ezt te mondtad nagyon jól. Köszönöm. Igen.
Hát nagyon szívesen, meg ugye azt is, amit észrevettem, hogy folyamatosan teremtünk, ettől, tehát ha akarjuk, ha nem. Ezért, hogyha a hiány van, akkor a hiányt fogjuk, és ezért kell emlékeztetnünk magunkat, hogy hol a hiány, és hogy pótoljuk, mert így is úgyis teremteni fogunk, tehát nem tudunk nem teremteni. Így van. Így van. És a Viszlát Szorongás Hello új életben ugye elmagyarázom így a kvantummechanikát, hogy bármikor van egy ütközés, egy ütközet, egy csata, vagy egy konfliktus az életünkben, mi tudattalanul elutasítunk erőforrásokat, ebben, ahogy említettem, a szeretet minden, és anélkül megyünk tovább. Ez olyan, mint hogyha egy elemet fordítva tennénk be, és várjuk azt, hogy működjön, és nem fog soha működni. És akkor az ego nem akarja, hogy észrevegyük, hogy az ellen fordítóban betév, hanem elkezdi a külvilágot szapulni. És akkor erre mondtam még a régi videóban, hülye annyi, mindenki hülye, csak tudod, mi az elemet, még nem, mindig elfelejtjük, vagy figyelmen kívül hagyjuk, és ez a lényeg, hogy itt lent a tudattalan régióban van egy olyan logika, ami nem elérhető, vagy nem volt elérhető eddig az emberiség számára. És ahogy ezt megismerjük, ezzel fogjuk újra beindítani a szeretetet, az önszeretetet és a gyógyulást. Igen, igen, igen. És az abszolút tapasztalható is, és való igaz, hogy ez az év, de főleg ez a nyár számomra teljesen más érzésben, meg működésben, mint az eddigiek. Jóval intenzívebb. És azt kell, hogy mondjam, hogy a sebesség is mind a fejlődésben, mind a hanyatlásban sokkal felgyorsultabb. Tehát nem ehhez voltam szokva, maradjunk ennyiben. Igen. De azért nem az, hogy rossz, de fel kell venni a tempót mindenféleképpen. Igen, ezt most az égiek diktálják. Tehát mondtam, hogy április 21-e óta azonnali manifestáció van és azonnali karma. Régen úgy működött még a karma, hogy 3-4 emberöltő vagy emberi élet kellett ahhoz, hogy visszajöjjön annak a, hogy mondjam így, tudod, a karma visszajön, és akkor tudjuk, akartuk a fejünket, hogy most ez mit jelent, ez hova tegye, mert nem volt semmi referencia. Most ezen az azonnali karmában az a jó, hogy rögtön ott van. Tehát értem. Mondunk valami csúnya, akkor azonnal úgy érezzük magunkat, hogy tudod, így öklendezünk. Semmi gond. Az megint egy jel az univerzumtól, hogy figyelj, itt van egy olyan program, amit fel kell ismerned és fel kell oldani. És április 21-e után, ahogy te mondtad, hogy felgyorsult a világ. Azelőtt meg volt adatva a világnak, hogy gyereklépés, meg tudod, adok egy kis vizet, egy puszit a buksidra, most nincs. Nincs puszi buksira, izé van. Tudod, okay. mély víz, és most aztán vagy úszol, vagy elsüllyedsz. És azért mondtam jó pár hónappal ezelőtt, mert tudtam, hogy ez az idő eljön, amikor azt mondta, hogy kellenek profi mentorok. Igen, és abszolút így is van. Egyébként, mert megnyugtató például, hogyha veled is beszélgetek, és ugye egyrészt, másrészt, hogy nagyon nagy értelmet ad, és az értelmet azt lehet használni arra, hogy az érzésvilágunkat egy kicsit úgymond helyre tegyük, vagy gyógyítsuk. Mert ugye a sok információ, ami nagyon sok van, de sok értelmetlen. És ezért jó az értelem, hogy a helyére tudja rakni a puzzle darabokat. Igen. És nyilván a mentor meg el tudja mondani, hogy úgymond ne szapuld magad, ne bántsd magad állandóan, hagyd abba a küzdelmet magad ellen, örömmel, jó kedvel nézz befelé, és kezd el kitisztítani magad. Tehát ne úgy, hogy te ilyen vagy, te olyan vagy, ezért csinálod, hanem azért csináld, mert meg akarod ismerni önmagad, hogy mi van belül, mi van benned. Fogalmunk nincs köztük, nekem se volt, hogy milyen erő lakozik bennünk. És ez csak egy aspektusa annak, ami valójában bennünk van. Ez így van. Tudod, nagyon le voltunk redukálva, mint lények, mentálisan főleg, mert a mentális programjaink irányítják az univerzumot. Hát az elme, az a teremtői logika, az elme az irányítja a világot. És ahogy te mondod, nagyon-nagyon el volt folytva ez a teremtő erőnk. Nagyon sok aspektusa van, több 10 000, de az a lényeg, hogy azért is volt ez bennünk elfolytva, egy, mert mi megrettentünk tőle. Aha. Van egy olyan belső programunk, és ez benne van a könyvemben, ugye nekem az megvan angolul, németül, és nem sokára kijön magyarul is, hogy félünk a saját erőnktől. Aha. Ez egy olyan félelem, hogy onnan jön, hogy
megijedtünk a rossz irányú teremtő erőnktől. Valakire mondtunk egy csúnyát, és az bekövetkezett, vagy megtörtént a szemünk előtt, és azonnal lemondtunk az erőnkről, hogy fú, ez nagyon veszélyes. Tehát van egy olyan hiedelem az elmében, hogy a személyes erő az veszélyes. Olyan gyerekesen hangzik, de akkor átült, hát ez a fő kapcsoló, tudod? Hogy a személyes erőnk veszélyes, és ha most tényleg az emberbe hisz, és mindenki hisz benne, amíg ki nem kapcsolja, addig most képzeld, hogy ez milyen eredményekhez vezet. Igen, igen. És igaz, egyébként tapasztaltam, hogy amikor elkezdtem csak így engedni, hogy befelé haladjak egy picit, és úgymond a hiányokat felbontogatni, így, mint hogyha kinyitottam volna egy zsilipet, és egy akkora nyomás kiáramlott volna, de ez a nyomás, ez nagyon nagy félelmetes energiát hozott magával, és volt olyan is nekem is, hogy hú, hátra arc, csak hogy inkább kimegyek, csak valamit, viszok egy vizet, vagy egy üdítőt, vagy valamit, mert hú, mi ez az érzés, honnan jött, mi ez, és közben ott volt bennünk csak ugye ez a túlnyomás, ahogy a zsilipet kinyitjuk, így megcsapja a szele az embert, és hogy honnan jön ez az energia, de konkrétan bennünk. Szóval nem kell megijedni, menni kell tovább befelé, engedni magunkat befelé haladni, és szépen felnyílnak ezek a kis hajtók. Igen. Tudod, még azt is sokszor mondom a klienseimnek, meg akikkel dolgozom, hogy mikor elkezdjük macerálni a személyes erőnket, meg ezeket a nagyon érdekesen tudatalatti struktúrákat, ne lepődj meg, hogyha nagyon mérges leszel 2-3 hétig. Ahogy jön vissza az erőnk, ugye, amit újraélesztünk a belső munkán keresztül, akkor egy kettős világ alakul ki bennünk átmenetileg, és az átmeneti is egyik azt mondja, hogy ezt miért nem mondták el korábban, ezt miért nem tudtam, tudod, és akkor jönnek az egótnak a trükkjei, hogy itt is elrontottad, ezt se csináltad jól, ezt se, és a másik meg az, hogy annyira megszoktuk az erőtlenségből teremtést és az életet, az erőharcokat, akkor a másik bántását, az mind erőtlenség amúgy, hogy most egyszerűen, mintha izomlázunk lenne, ilyen mentális izomlázunk lenne, és ahhoz kell egy jó pár hét, még elfogadjuk ezt a teremtő erőt. És már innentől kezdve nem lehet ennél a teremtő erő nélkül normális maradni egy, a másik meg megélni, vagy túlélni az új földet. Igen, hát hogyne, hát már utána visszamenni a régibe, az már teljesen idegenné válik, amint megkóstolod az újat. Tehát, hogy így felébredsz, hogy Úristen, eddig mi voltam? Így kicsit van. Ilyen biorobot a létünk egyébként, sokszor ezt erős kimondom, de ilyen nagyon programozott, nagyon láncon húzott fogaskerék. Igen. És ahogy mondod, tudod, főleg most, hogy itt augusztusban nagyon komoly a változások lesznek a világban, tudod, a 8-8, tehát az augusztus 8-a is egy portálnap, ezt magyarul nem tudom, ez az oroszlán kapu talán, Lionsgate, és az történik majd, hogy azok az emberek, akik tényleg az önmunkát választják, akik a fényt választják, akik tényleg azt mondják, hogy én jövök az új földre, megkapnak olyan fantasztikus napkódokat, specifikus kódokat, hogy te leszel az, aki még anno, nagyon-nagyon régen, millió évekkel ezelőtt mondtad, hogy ezt szeretnék lenni. És eljött az az idő, hogy most a napkódokon által, a transformáció által olyan félmetes, erős lényekké válunk, hogy most találjuk vissza igazán, vagy találunk vissza önmagunkhoz, viszont ehhez kell a belső munka, hogy ne utasítsuk el, hogy ne féljünk ettől az ajándéktól. Tudod? Aha. És azt hiszem, ezt te mondtad, hogy inkább engedd meg azt, hogy megkapd, mint hogy elvedd. Azt, amire vágysz. És hogy ez nagyon jó, amit mondasz, mert a vágy az, hogy elvegyek valamit, ez egy egyszeri véges dolog, de az, hogy engedjem, hogy kapjak, az egy áramlás, egy állapot. Tehát nem egy egyszeri cél, hanem egy végtelen, szinte egy végtelenített állapot. És ez annyira, hú de jó, nagyon jó ez a hozzáállás. Nagyon tetszett, amit mondtam. A humán 1,0-ás, és ez a mindegyikünk átment, tehát ez nem egy szapulás, csak ez egy nagyon fontos felismerés. Mi azt csináltuk, hogy mi elvettünk
valamit ahelyett, hogy elfogadtunk volna. Nagyon sokan azért adtunk, nem szívből, azért adtunk, hogy kapjunk valamit. És ezek egy megint egy kicsit erőharc, hogy tehát azért dolgoztunk, hogy kapjunk egy fizetést. Tudod, egy egós, egy nyers, ilyen kifinomulatlan világból ez tök normálisnak tűnik, de minél inkább érzed a finomságokat, akkor igazán nem voltál boldog abban a helyzetben, te önfeláldozón adtál időt, hogy kapjál egy fizetést. És akkor az új világban ez úgy más, hogy te adod magad, nem az idődet, magad, a tehetségedet, a nagyságodat, a te értékedet, miután felszabadítottad a mentális programokból, és ettől nem kapni fogsz, hanem megnyitod a bőség kapuját, azaz el tudsz fogadni. Az egyik világban mindig az volt, hogy én azért adok neked, tudod, szemet szemért. Majd és mindig attól, vagy a pár embertől, vagy bizonyos egyéntől vártuk, hogy ez majd visszatérül hozzánk, de nem így működik a világ. És adunk magunkat, lesz, ami lesz, mi megyünk tovább a saját úton, és tudod, de ehhez kell megint a belső elme integráció, hogy úgy is megkapod, amire szükséged van. Úgy is megkapod, és még többet is kapsz. Tudod? De nagyon tetszik, amit mondtál. És még annyit gyorsan, hogy tudod, mivel én traumákra specializálom, mert azok a legnagyobb, legerősebb visszahúzó erők az emberiségnek a fejlődésében, törzsfejlődésében és a gyógyulásában is. Amikor, amit te felhoztál, hogy el akarunk venni, van egy ilyen habzsoló aspektus az embernek, az nagyon-nagyon veszélyes. Tapasztalom, eleve igen. A szívtörés traumáját aktiválja újra, és tök logikátlan, most nem is akarok belemenni, csak hogy tudd. Jó? Az, hogy miért a zöld gomb állítja le a gépet, miért nem a piros, tök mindegy. Megnyomod a zöld gombot, és leáll a gép. És ez a habzsoló, ez a elvevő, tudod, energia, ez tette be azt a programot, vagy a szívtörés traumájának az újraélesztését. És ez azért nagyon-nagyon veszélyes. Mert most, hogy itt vagyunk, az időségtörésnél jön nem sokára napvillanás, és az emberek tényleg térnek magukhoz, ébredünk fel, hogy amikor a szívtörés traumája nagyon-nagyon erős, nem tudunk adni. Aha. Azaz adásunkat lezárja. És amikor adunk, az nem azt jelenti, hogy itt a felhallgatón vigyed, nem, hanem figyelj, ahogy én is magamat adom, az élet tapasztalatomat adom, a tehetségemet adom. Így van, aha. És ez az típusú adás, amire szükség lesz, a fizikai síkon mindenünk meg lesz. Paradicsomba fogunk élni, de ahhoz ki kell takarítani ezt a sok konfliktusos programot. Igen, igen. Ez pont ez egyébként, azt hiszem Jézus mondta, hogy ne hallatadj, hanem tanítsd meg halászni. Pontosan ez is egy igazi adás, hogyha valakinek átadsz egy olyan tudást, hogy ő önmaga felfedezi a saját erejét és tudását, vagy azt meg tudom oldani egyedül. Pontosan, és ezt akartam mondani, igen, hogy ő is erőt adott. Erőt felfedezni a benned lévő tehetséget. Igen. Nagyon és jó. És ez régen, tudod, én is ilyen coachokat, meg terapeutákat tréningezek most már, de egyre több magánkliens jön hozzám, aki nem csak hogy coach akar lenni, hanem magán belül is keresi a gyógyulást. Én ennek roppantul örök, mert az új világ, ami itt van, hogy említettem többször, nagyon-nagyon-nagyon fontos ezt az új logikát felfedezni. Te mondtál a beszélgetésünk előző részében olyan szépet, hogy ennek van egy logikája, ennek ez olyan értelme, ennek van egy flow, és ez a logika, ez nem csak férfi logika, hogy egy meg egy az kettő, hanem a női energiának, és ennek a flow, az érzelmi világnak is van egy logikája. És az új világban ez a yin and yang, hogy összeáll, egymásba fonódva fedezzük majd fel a csodákat, a logikákat és a logikátlanságokat a teremtésben. Értem, aha. És ez vezet igazán erőhöz. Aha, tehát kialakulóban van egy úgynevezett ilyen univerzálisabb logika, ami ilyen összefoglalja a logikát és a logikátlanságot, és egy teljes képet ad. Így van, pontosan, és ha szabad, ezt most nem bántás mondom, akkor a logikátlanság, ugye azt rá lehet fogni, az a kaotikus női energia,
ott van a férfiakban is, csak ők egy kicsit túlmacsózták, de most már a mágneses pólusváltás után nincs kiút, és akkor ott van ez a férfi logika, ami azt mondja, hogy figyelj, nézzük át, itt van egy stratégia, itt van egy olyan lépés, ami szerintem fölösleges, vagy itt hiányzik egy lépés, amit tegyünk be. És akkor ez a kettő, ennek a kettőnek az egészséges összeolvadásából lesz egy olyan társadalom, ahol jól vagyunk. Férfiak férfinak érzik magukat, a nők nők lehetnek, és egymást támogatjuk végre, ami megint az invertált mátrixnak az ellenkezője lesz. Hát igen. Akkor tényleg egy új világba lépünk. Ez tényleg nem csak marketing, ahogy hallhattuk eddig, nagyon sok helyről, úgymond tőled függetlenül is, hanem akkor tényleg igaz, csak mindenki másképp gondol az új világra, meg mindenki másképp lát, de most már talán kezd egységbe fordulni ez az egész. Vagy azt mondom, hogy vannak, akik hisznek ebbe, hogy önmagukban van a kulcs ahhoz, hogy belépjenek ebbe az új világba, és hogy tényleg kiteljesedjenek. Vagy hát akár transformálódjanak. Igen. Tudom, mikor nekem én nagyon ráfeküdtem még a coaching karrierem elején a hiedelemrendszer, abból írtam az első könyvemet. A hiedelemvilág, ami ugyanaz az önszabotálás nyelvezete is. És ez semmi köze a valláshoz, tehát nem vallásos hiedelmekről, csak mi azt hiszük, hogy nem szeretem. Mi azt hiszük, hogy ha ezt ő így csinálja, akkor az ezt jelenti. És nagyon-nagyon sok ilyen trükk van. És eljutottam egy olyan pontra, hogy aki ezt nem hiszi, az magával kiszúrt. Nagyon-nagyon ereje van a hiedelmünknek, tehát ezt a hiedelmeink hogy írják a mi élettörténetünket. Tehát ami igen. Azt hisszük, hogy mi meg tudjuk ezt csinálni, akkor valami megtaláljuk az utat. Most ennek mindig lesz ellenállás, amíg azokat fel nem oldjuk, tehát vannak az önszabotási minták, de aki egyenesen megtagadja, azt mondja, hogy nem hiszem, ezt, hát az olyan szinten az ego uralma alatt van, hogy annak most van még egy pár ilyen utolsó pillanatban ilyen meggondolási lehetősége. Aha. És akkor ilyenkor mondom, biztos ez a lényeg, hogy nem hinni kell, csinálni kell. Jó. De tényleg, ezek a hiedelmek, ezek mindig ott vannak. Persze. És az egész társadalomban, és brutálisan ezek szerint alakul a hétköznapi életünk. És hát igen, szerintem a hitrendszerek és hiedelmek mögött van az, amit mi keresünk valójában. Így van. Na, hát rendben, nagyon szépen köszönöm. Valamivel még kiegészítenéd ezt a remek kis beszélgetést. Hát talán én annyiban, hogyha valaki megnézi mondjuk ezt a videót, ezt a beszélgetést közöttünk, akkor egy picit lehet, hogy így még emberi nyelven fogja érteni a most kijött kurzusodat, mert abba egy brutális nagy rakéta van, amire fel lehet ülni, és el fogja repíteni hát önmagához az illetőt. Nyilván sok-sok-sok gyakorlás és lépéssel jár az, hogy valaki mondjuk egy ténylegesen ilyen nagyszabású változást érjen el, de én azt gondolom, hogy az önmagunkba való fejlődésbe az apró lépések is akkora állapotbeli változás hoznak, hogy tehát most értem meg azt, hogy amikor, hogy nem a pénz számít valójában az életben, nem úgymond a siker, hanem ez a belső siker, hogy belülről bőség van, belülről sikert érzel, belülről szeretetet érzel, erőt, és ez az állapot, ez nem összehasonlítható az eddigi kalitkába zárt fél rabszolga, fél robot életünkkel, amit hát sok évig beletettünk ebbe a világba sajnos. Igen, így van. Ez több mint 10 000 évig folyt ez a gondolkodásmód, azelőtt megvoltak a korábbi civilizációk, és az egónak van egy olyan érdekes tőke, amikor mondtad, hogy nem a pénz számít, hogy hát akkor mi lesz velem? Hát hogy fogom túlélni? Több pénzed lesz, amit el tudsz költeni. Ezt nem érti az ember. Tudod? Igen. Csak amikor tényleg önmagad beválod, és már nem félsz, mert a félelmeket is rezegjük, és azokat is teremtjük. Mikor már nem félsz, mert tényleg integrált vagy, akkor már úgy tudod adni magad, hogy a világ sorba áll a szolgálataidért. Igen.
Tehát amíg pénzre vágysz, nem lesz pénzed, de amint el tudod engedni a pénzt, tehát hogyha, vagy inkább úgy mondom, hogyha elengedsz mindent, akkor tiéd lehet a bármi. És hát, vagy úgymond minden, amit addig vágytál, csak persze ezt nehéz elengedni, mert ahogy te mondod, hogy bármint így alapból tudom, mert ahogy te is mondtad, hogy az ego trükkön, hogy de mi lesz velem, de akkor hogy fogom túlélni, stb. Túl fogod élni. Igen, de ehhez javasolom például a te kurzusodat, mert egy kicsit olyan szemszögből, meg hát nyilván, amit te is mondtál, hogy azokat a kátyukat be tudja foltozni az ebbe rejlő tudás, és akkor, amikor jön ez az egóhiszti, akkor ott lesz, akkor jön az a kis tudás, puf, befedi a kátyút, és megyünk tovább az úton, és jönni fog a pénz, és jönni fog, hát pénz, a pénz az semmit nem ér, a bőség, mert ugye a bőségnek egy szilánkja, vagy morzsája a pénz, de hát a bőség érzése maga, hogy bővelkedek szeretetbe, bővelkedek erőbe, bővelkedek ötletekbe, kreatív vagyok, tehát hogy ezer aspektusa van a bőségnek, és mi mindig a pénzre gondolunk, olyan, mintha lenne egy ezer szeletes tortánk, és az egyik szeletnek csak a szélébe így beleharapnék, de minden szelet különböző ízű, és akarhatnám a tortát is, de hát nyilván én csak a pénzt adtam azt a picit. A megy tortát. Fontos, tehát a pénz az fontos, csak olyan, az egyik legkomplexebb energia. Tehát mikor hozzám jönnek kliensek, hogy figyelj, nem tudom keresni, nem jön. És akkor mondom, oké, ezt old meg, ezzel kezd. Nincs gyors megoldás, mert már ezredek óta visszük a mintát, ezt a pénzmintát, és ott vannak a traumák, a túlélési félelmek, akkor ott van ez meg az. Tehát magyarul mérgesek vagyunk a pénzre. Mérgesek vagyunk a világra, mérgesek vagyunk önmagunkra, és amíg mérgesek vagyunk, addig elutasítjuk, amire vágyunk. Abszolút, abszolút, igen. Meg hát ugye azt nem veszük észre, hogy amikor, tehát mindig ebben a pillanatban teremtek, tehát hogyha most hiányt érzek, vagy dühöt, vagy bármit, és én nem veszem észre, hogy itt ezek vannak, akkor is azt fogom teremteni. Tehát én lehet nem veszem észre, hogy hiányzik a pénz, és hú, én most jó dolgoztam, ezért meg fogom kapni a jussamat, és ezért fog az ügyfél később fizetni, vagy nagyon nehezen. Pontosan ezért, mert most mit éreztem? Hogy nincs ott, vagy hiányzik. Így van. Ezért a hiányt kell elengedni, pontosan a hiányt. Nem a pénzt kell elengedni, a hiányt. Így van. Tehát az ellenállásokat, csak az a baj, hogy olyan precíz definíciók vannak, hogy ilyen felszínes, ilyen spirituális szövegkörnyezetből nem kapjuk meg azt a receptet, meg azt az igazságot. Tudom, mire először is beszéltünk, információ, transformáció. És akkor ez egy szép keretes, megvan a keretes szerkezet, mert úgy így kezdtük, hogy kell az információ, kell a megbízható információ, azt precíz metodikákkal, transformációval kell alakítani, és akkor megkapjuk, amit akarunk. Abszolút, igen. Ez tényleg így működik a gyakorlatban, úgyhogy kívánom azért tényleg mindenkinek, aki teheti, élját, mert élete egyik legnagyobb utazása lesz, ami önmaga felé vezet, és hát persze ez sok spiri bullshit-be kimondom, hallhattuk, mert sok spiri bullshit-et hallhattuk erről, tapasztalja meg mindenki, kívánom. Teljesen más. Így van. Teljesen. Így van. Úgyhogy hát még egyszer csak zárószónak javasolom mindenki számára a kurzust, de ha más nem, akkor legalább egy személyes konzultációt, hogyha bizonytalan veled, mert az, amikor személyre szabottan tud rálátni, és tud segíteni például te abban, hogy rálásson, hogy ő hogyan indulhat el, ez egy nagyot dobhat ezen az úton, de egyébként meg azt gondolom, hogy ha valaki már egyszer csak megtapasztalta a flow-t az életbe, és szeretne elérni önmagában, akkor hajrá! Nincs más hátra, mint előre. Így van. A rozsdás rakétákat le kell pucolni, fel kell tankolni, azt hajrá! Köszönöm szépen, Gábor! Én is köszönöm, Robert! Vigyázz magadra, aztán beszélünk még később. Oké, szép estét, szervusz! Szervusz, szia!